A Finn köztársaság egy észak-európai ország, amely 5,5 millió lakossal rendelkezik. Fővárosa a nagyjából 650 ezres Helsinki, hivatalos nyelve pedig a finn, valamint a svéd. Íme 15 érdekesség Finnországról. Minden évben Finnországban tartják a feleségcipelő világbajnokságot, ahol a győztes jutalma a felesége súlyának megfelelő mennyiségű sör. Bár az ezertó országának is szokták nevezni, valójában több mint 187 ezer tavat tartanak nyilván Finnországban. Finnország és Svédország határán van egy golfpálya, ahol a lyukak egyik része az egyik országban, a másik a másikban van. Ráadásul a különböző időzónák miatt a labda akár az időben is utazhat. Finnországban összesen 3 millió szauna van, amelyek az otthonok mellett az irodaépületekben, gyárakban, sportközpontokban, sőt még hajókon és bányákban is megtalálhatók. Finnországban, ha valaki doktori címet szerez, egy cilindert és egy kardot kap. 2010-ben Finnországban a világon elsőként alanyi jog lett az internet hozzáférés. A gleccserek olvadásával csökken a szárazföldre nehezedő nyomás, és ennek eredményeképp az ország tengerszint feletti magassága 1 cm-rel, területe pedig 7 négyzetkilométerrel nő évente. Finnországban van egy üdülő, ahol üvegből készült iglukban alhatunk és csodálhatjuk a sarki fényt. A mobiltelefon dobálás egy hivatalos sport, amely a finnektől indult 2000-ben. A világrekord dobás jelenleg 136 méter. Finnországban minden év július 27-én tartják a hétalvók napját, melynek lényege, hogy a család legkésőbb felkelő tagját vízbe dobják. Nantali városában emellett egy hírességet is kiválasztanak, hogy pontosan reggel 7-kor a tengerbe dobják. Van egy finn Burger King, amelyben egy szaunát is kialakítottak. Felmérések szerint Finnország a világ legboldogabb országa. A finneknél a legmagasabb az egyfőre jutó metálbandák száma. 2012-es átalakítása után a finn útlevél pörgetős füzetként is funkcionál, melyen egy sétáló jávorszarvas láthatunk. Az ország nemzeti állata a barna medve, régen úgy hitték, hogy ezek az állatok hordozzák az elődeik szellemét. Szeretem a teknőst!